Ugye elmentünk kukázni nagyba, itt van ugye a nagy gazdasági világválság, találtunk egy kis kormozsírt, nagyba keverjük össze sárral, hogy egységet alkossunk a természettel, nagyba, zsír, kukából. Találtunk ugye még egyelőre még egyes népeknek jó megy embereknek, találtunk ugye kenyérkét, ahogy a nagyapám szokta mondani, kinyérkét, ugye még a kukába. Bartosista zsíros kenyeret kelhetünk, legyen egy kis borstálunk, és só, az élet sója. Életsó. Adjuk meg a pisztolötöt, úgy bizony, de zsíros kenyérhez szükséges, ugye, nagyba törjünk egy ágat, nem kell kés meg kanál, nagyba a háború alatt sem lesz se kés, se kanál. És akkor nagyba jó ízűen ebédeljünk meg a temetőbe. Bartosista. Ingyen van, kukai zsír, ingyen, de ingyen van, das ist ingyen. Nem kell más. Só, 30 forint. Tehát 30 forintté már lehet venni sót. De? És legfontosabb, csípősen, a bartosisták mindent csípősen esznek. Ne sajnáljuk, de... És hozzá, hogy azért mégis a gyomrunk lásson egy kis csitamint, megszorjuk fűvel, a stájúci is nyugodtan nézhet, hogy mi újság van. De. Gyakorlatilag 30 forint. Ja, bocsánat, még benne van a fekete borsvitte, ez egy 100-as. Tehát 130 forintból megvan. Pompás, bartosista. Bartosista zsíros kenyér. De. Mefada. Egy kis földdel is meg lehet így nagyba bolondítani ezt a bartosista zsíros kenyeret. Mellé Bartos 1000 jó. A király se lakomázik ilyen jót. Ezt mondom nektek, ugye? Nagy dolog le? Szinte appetit, hogy a németek mondják. Egészségedre. Micsoda íz harmónia. Bizony. Bartos 1000 jóval. Ez volt tehát a bartosista zsíros kenyér elkészítése és elfogyasztásának nagy csidejója.